Narcisztikus visszaporszívózás miért lehet sikeres, és miért dőlsz be neki újra? Ahhoz, hogy ez a narcisztikusnak sikerüljön, ahhoz rád is szükség van ebben, és több dologból tevődik össze. Azt lehet visszaporszívózni, aki nem dolgozta fel ezt az egészet, ami vele történt, csak valamilyen módon túlélte. Aki nem nézett szembe önmagával, és nem kereste meg, hogy vajon hol van az ő felelőssége ebben a történetben. Aki nem tudatosította és nem dolgozta meg önmagában azt, hogy miért hagyta ennyi ideig, hogy valaki nem megfelelő módon bánjon vele és bántalmazza. Azért sikerülhet, mert elhiteted magaddal azt, hogy ha valaki ezredjére nem tudott változtatni, majd ezeregyére fog. A visszaporszívózásnál már nem csak a narcisztikus hazudik, hanem te is hazudsz önmagadnak. Hiszen itt már te is pontosan tudod, hogy milyen emberről van szó, nem úgy, mint a kapcsolat legelején a szerelembombázás idejében. Ott ugye nagyon ritkán van jel arra, hogy valami probléma lenne a másikkal. Viszont egy visszaporszívózásnál már pontosan tudod, hogy milyen a másik ember, már láttad a legrosszabb oldalát is. Már kaptál ezerféle degradálást, bántalmazást, fizikait, lelkit, mentális bántalmazást, leértékelést, árulást, hűtlenséget, megalázást. Akár hosszú évekig ezeknek az elszenvedője voltál. A visszaporszívózásnál már nem mondhatod azt, hogy nem volt jele annak, hogy ő nem a valódi arcát mutatja neked, hiszen már pontosan tudod, hogy ő milyen ember. Pontosan tudod, hogy az ígéretei nem érnek semmit. Pontosan tudod, hogy ezeket a nagy, magasztos napokat, amikor annyira szeret téged, és annyira kedves veled, azokat a pokol követi. Szóval ez az kell hozzá, hogy te is hazudj saját magadnak, hogy elhitesd magaddal azt, hogy valaki képes változásra, akinél már pontosan láttad, hogy nem képes rá. Hogy hazudj magadnak, és elhitesd magaddal, hogy nem is volt olyan rossz az a kapcsolat, hogy bebeszéld magadnak, hogy valójában te voltál a hibás ebben és abban, és hogyha majd te ezen meg azon változtatsz, akkor majd minden rendben lesz. Szóval, ha valaki nem építette fel magát, és nem járt önismeretbe egy ilyen toxikus vagy narcisztikus kapcsolat után, az mindenképpen veszélyeztetett abban, hogy esetleg újra bedől ugyanannak az embernek. Mert ha megdolgozod önmagad, és rájössz arra, hogy téged mi az, ami benne tartott egy bántalmazó kapcsolatban hosszú ideig, akkor onnantól kezdve tudni fogod az értéked. Tudni fogod, hogy te ennél sokkal többet érdemelsz. Meg fogod tudni húzni a határaidat, és nem dőlsz be valakinek, akiről pontosan tudod, hogy minden szava hazugság, és minden ígérete csak egy üres ígéret, és minden csak színjáték. Az, aki nem akar a saját életében saját döntéseket hozni, hanem rábízza magát az életre, a sorsra és mások döntéseire. Aki nem akar harcolni önmagáért, mert egyszerűbb lehajtani a fejünket és hagyni, hogy történjen velünk valami, mint kiállni valami mellett, ami küzdelmes. Még akkor is, hogyha ez rövid távon könnyebb csak, és hosszú távon az egyetlen élhető út önmagad választása. Ezt a döntést bármikor meghozhatod önmagadért. Döntsd el ma, döntsd el most, hogy jól akarod élni az életed. És amit mindig mondani szoktam, lépj túl a korlátaidon, és válj önmagad legjobb verziójává. Ez pedig úgy megy könnyen, bocsánat, nem könnyen, de úgy megy a legkönnyebben, hogyha segítséget kérsz hozzá. Vagy tőlem, vagy bármelyik másik szakembertől, aki számodra szimpatikus és hiteles. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és kövess be.